Szeretnél otthon jobb kávét készíteni, de nem tudod, hogy hol is kezdjed? Ebben a videóban arról fogok nektek beszélni, hogy mi az, amit az elmúlt pár évben megtanultam az otthoni kávéfőzésről. Csapó! Mielőtt belevágunk, gyorsan elmondanám, hogy ez mind az én személyes véleményemen alapul, személyes tapasztalataimon, tehát nem fogok semmilyen márkát említeni, és nem is akarok említeni, hanem próbálok egy segítséget adni a kezdetekhez. Mi az első és legfontosabb, hogyha elkezdünk főzni? Igen, rendes, normális főzésről beszélek, hát persze, hogy az alapanyag. Nem lesz ez más a kávénál sem. Nagyon fontos, nagyon fontos, hogy milyen kávéval főzünk. Tudom, elcsépeltnek hangzik, vegyél egy jó kávét, és aztán lesz egy jó kávéd. Na már most, ez tényleg így van. Az első lecke az legyen az, hogy vegyél egy jó kávét. Na most direkt nem mondom, hogy mi a jó kávé, hiszen ez eléggé szubjektív. Tehát az, hogy nektek mi a megítélésetek, hogy nektek mi a preferenciátok, ez tényleg rajtatok áll, hogy számotokra mi a jó kávé. Valaki a kapszulában hisz, valaki a presszóban, valaki a teljes kávéban, valaki a filtereljárásban, mert hosszú kávét kedvel, tehát ez tényleg tőletek függ. Ami szerintem egy ilyen általános jó tanács az az, hogy mindenképpen szemes kávét válasszatok. Tehát ne a már előre ledarált és vákuumcsomagolt kávét vegyétek meg a polcokról, mert nem lesz neki annyira tiszta és finom íze, hanem választatok egy szemes kávét. A legjobb, hogyha bementek egy kávézóba és kéritek a baristának, az ott dolgozónak a segítségét, de rengeteg áruházlánc árusít már manapság szemes kávét. A csomagoláson nagyon sok adat található, ami tényleg egy segítség nektek, hogy mégis mi az, amit várhattok attól a kávétól. Úgyhogy első lépés, szemes kávé. Tehát magának a szemes kávénak a szavatossága jóval hosszabb ideig eltartható, hogyha szemes formában őrizzük meg, és nem pedig darált formában. Viszont nagyon fontos, hogy fénytől mindenképpen és hidegtől óvjátok. A legjobb, hogyha valamilyen légmentesen zárható dobozba helyezitek, ez lehet egy csatos üveg, ez lehet egy teás vagy kávés doboz, ami erre a célra van kitalálva. Hogyan lesz a szemes kávéból darált kávé? Opció 1, hogy megkérjük a kávézóban dolgozó baristát, hogy darálja le nekünk a megfelelő méretre. Opció 2, vásároltak olyan espresszó kávégépet, ami önmagán darálja be a kávét, sőt ezen többségének van gőzkör is az oldalán, amivel tökéletes cappuccino, latte vagy flat white, tehát espresszó alapú teljes kávét lehet készíteni, és nagyon jó dolog, hogy a darálást lehet állítani, a darálásnak a finomságát. Opció 3 pedig darálóvétele. Ez legyen mondjuk a második dolog, amit beszereztek, hogyha elindultok ezen az úton. Én éveken keresztül kézi őröt használtam, semmi problémám nem volt vele. 1-2 perc alatt le lehet darálni a szükséges mennyiségű kávét, egy vagy akár 2 főnek is. Nem annyira macerás szerintem, és viszont eredményben sokkal nagyobbat ugrasz, mind ízben, mind illatban egy frissen darált kávéval. De természetesen egy nagyobb összegű befektetéssel vásárolhatsz elektromos őrlőt is, amivel gyorsabban, pontosabban és nagyobb mennyiségben tudsz kávét darálni. A következő, amire odafigyelünk, a víz. Lehetőség szerint kerüljük el a csapvizet. Vannak már olyan vizek, amik speciálisan kávéhoz készültek, még nem próbáltam, megmondom őszintén, soha ilyet, viszont hogyha van bármilyen vízszűrőtök, legyen az egy vízszűrő kancsó vagy beépített vízszűrő, az minden esetre sokkal jobb választás, mint a csapvíz. Megvan a kávénk, le is van őrölve, a következő nagy kérdés, hogy milyen eszközt válasszak az otthoni kávéfőzésre. Bármikor kapom ezt a kérdést, mindig egy visszakérdéssel válaszolok, mégpedig azzal, hogy mi a te ízlésed. Hogyan iszod a kávédat? Te szereted tejjel inni, presszóként, hosszú kávéként, vagy mi a te preferenciád? Fontos, hogy az eszköz hordozható legyen, vagy inkább az a fontos, hogy jól nézzen ki, esztétikus legyen. Szeretnél nagyobb adagban főzni, tehát mondom azt, hogy 3-4 főnek, vagy inkább csak saját magadnak, meg csak te iszol kávét, egyedül élsz, stb. Ezekre a kérdésekre nagyjából tudni kell a választ azért, hogy a legjobb eszközt választ magadnak. 2 idézőjelesen belépő eszköz, ami szerintem a legtöbb háztartásban megtalálható, az nem más, mint a kotyogós, valamint a French press. De mind a kettő egy valamilyen szintű fémszűrőt használ, amivel egy igen robosztus és erőteljes kávét tudunk kapni. Tehát, hogyha valaki ezt a vonalat kedveli, akkor mind a kettő eszköz szerintem egy jó belépő. Mielőtt tovább megyünk, szeretném megköszönni, hogy itt vagy és nézed a videómat. Ne felejts el feliratkozni, hogyha még nem tetted. Alul találsz hozzá egy linket. Ez azért jó, mert hogyha új videót teszek fel, akkor te fogsz róla először értesülni.
A következő lépcső a filterek világa, amit én így az évek alatt tapasztaltam, hogy az emberek nagyon szeretnek használni, az 3 kávéfőző eszköz, a Chemex, a V60, valamint az Aeropress, nem ebben a sorrendben, de ezen kívül sokan használnak otthon mondjuk Kvalitát, sokan használnak otthon szifon kávéfőzőt, sokan esküsznek a cold brew-ra télen-nyáron, nagyon nagy a szórás. A hasonlóság körülbelül az, hogy mind a 3 valamilyen szinten papírfiltert használ, ugye szemben itt a kutyogós és a French press, amit már említettem. A papírfilter jobban megszűri az olajokat a kávéban, ezáltal lesz a kávénak sokkal sejmesebb és lágyabb íze. Az első eszköz az Aeropress. Nagyon szeretem, hogy kompakt, kis helyen is elfér, és olyan anyagból készült, ami szinte törhetetlen. Hátránya talán az, hogy maximum 1 adag kávét tudsz vele készíteni, na jó, talán, hogyha nem iszol olyan sokat, akkor 2-t. Következő a V60. Egyszerű használni és nagyon könnyű vele közvetlenül kávét készíteni, akár egy termoszba, egy csészébe, vagy egy üveg szerverbe. Ennél az eszköznél venni kell hozzá külön filtert, ami mondjuk az Aeropressnél benne van a kezdő csomagban. A következő pedig a Chemex. Nagyon jól néz ki, nagyon esztétikus, viszont nem hordozható. Az egész full üveg, tehát nem szívesen dobnám be a hátizsákomba, viszont nagy előnye, hogy lényegében a szerver része már az alján megtalálható, ugye a felső részében pedig készül a kávé. Ami miatt pedig szerintem sokan használják, az a papírfilter minősége. Kidolgozottsága és vastagsága miatt egy elképesztően lágy és finom, tiszta kávét kaphatunk vele. És ami még egy nagyobb tétel talán, az maga a hattyúnyakas kijöntő. Dolgozhatsz a saját vízforralóddal, viszont idővel rá fogsz jönni arra, hogy a precízebb öntés érdekében bizony szükséges egy hattyúnyakas kijöntő, azért, hogy a legtöbbet ki tudjuk hozni a kávéból. A kezdeti időszakban teljesen megfelelő, hogyha egy konyhai mérleget használtok szerintem, viszont egy idő után rá fogtok arra jönni, hogy sokkal jobb, hogyha tizedes pontossággal tudjátok, hogy mi az a gram, akár kávénál, akár víznél, amit éppen használtok, ugyanis kávéról kávéra egyre jobban és jobban fogjátok érezni a különbségeket, és bizony sokat számít, hogy ez most 15,1 vagy 15,9, amit én használok mondjuk kávéból. Fontos lesz az, hogy milyen vízzel dolgoztok, ezért egy hőmérő, legyen az digitális vagy analóg, az majd jól fog jönni idővel. Nagyon sokat segít, hogyha le van jegyzetelve az, hogy milyen őrléssel, milyen kávét, milyen hőmérséklettel, milyen módszerrel, áztatással és tényleg milyen metódussal készítettem, ezáltal tudom ezt reprodukálni, vagy pedig javítani az ízén. Ez persze még nem a vége, rengeteg különféle kiegészítő és eszköz található a piacon. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mivel tudnátok ezt kiegészíteni, mi az, amire oda lehet figyelni még az elején, ezt légy szíves kommentbe írjátok meg. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok! Na még egyszer ezt a darálást, mert nem tetszett.